Venezuelában az elmúlt években rendkívüli mértékű hiperinfláció alakult ki. A pénz értéke olyan gyorsan csökken, hogy akár néhány nap alatt is jelentősen kevesebbet ér. Ez a gazdasági helyzet komoly kihívások elé állítja a lakosságot, hiszen a mindennapi megélhetés egyre nehezebbé válik. Az árak folyamatos emelkedése miatt az emberek gyakran sietnek elkölteni fizetésüket, mielőtt az teljesen elértéktelenedne. A hiperinfláció olyan mértékű pénzromlást jelent, amikor a pénz értéke drámaian lecsökken. Egyes történelmi példákban előfordult, hogy a bankjegyek kevesebbet értek, mint maga a papír, amire nyomtatták őket. Ilyen helyzetekben az emberek gyakran alternatív csereeszközöket kerestek, mivel a hivatalos fizetőeszköz elveszítette vásárlóerejét. Ez jól mutatja, milyen súlyos következményei lehetnek a gazdasági instabilitásnak. A mindennapi életben egyre többen választják a dollár használatát, vagy az árucserét fizetőeszközként. Ez a gyakorlat segít elkerülni a bolívar folyamatos értékvesztéséből adódó veszteségeket. Az emberek így próbálják megőrizni vásárlóerejüket és biztosítani alapvető szükségleteik kielégítését. Az alternatív fizetési módok elterjedése jól mutatja, hogyan alkalmazkodnak a lakosok a gazdasági kihívásokhoz. A gazdasági válság következtében egyre gyakrabban fordul elő, hogy az alapvető élelmiszerek hiánycikké válnak. Az üzletek polcai sokszor üresek, ami jelentős nehézséget okoz a lakosság számára. Az emberek mindennapjaiban egyre nagyobb kihívást jelent a szükséges termékek beszerzése. Ez a helyzet bizonytalanságot és aggodalmat kelt a társadalomban. A hiperinfláció idején az árak olyan gyorsan emelkedtek, hogy a mindennapi vásárlásokhoz hatalmas mennyiségű készpénzre volt szükség. Az emberek gyakran kilószámra vitték magukkal a bankjegyeket, hogy ki tudják fizetni az alapvető élelmiszereket vagy szolgáltatásokat. Ez a helyzet jelentősen megnehezítette a mindennapi életet, hiszen a pénz értéke szinte óráról órára csökkent. Sokszor a bankjegyek súlya nagyobb volt, mint a megvásárolt termékeké.